Sziasztok! Megnézzük, hogy az ikerlángokról mit tudhatunk most, hogy áll az ő kapcsolatuk. Tudjátok, hogy az én értelmezésem szerint az ikerláng az egy férfi, kizárólag csak egy férfi és egy nő. Ők azért vannak azért külön neműek, tehát hogy férfi és nő neműek, mert ilyen megtapasztalásokat kell szerezniük, és ezt vállalták, amikor megszülettek, hogy azt a nemet, annak a sajátosságait ők megtapasztalják, és beépítik a léleknek a saját dolgába, vagy tudásába. És ebből a szempontból, ebből a megközelítésből nézem én az ikerlángokat. Úgyhogy most kezdjünk is hozzá, és lássuk azt, hogy az ikerlángoknak milyen a kapcsolatuk pillanatnyilag, mit lehet tudni az ő kapcsolatukról, hogyan áll az ő kapcsolatuk, mit lehet tudni erről a kapcsolatról. Erre kérnék szépen most, hogy mit lehet tudni az ikerlángoknak a kapcsolatáról jelenleg, hogy áll az ő helyzetük. Nagyon reményteli, ez jött így közbe. Megvan közöttük a kitartás, az elköteleződés, a hűség, az újra kapcsolódás vágya, és tulajdonképpen ez reményteli, még akkor is, hogyha pillanatnyilag én úgy látom itt ezzel a lappal, hogy ők nem biztos, hogy együtt vannak, vagy hát a legtöbben ezt a hiányt, a veszteséget élik meg, tulajdonképpen ennek a kapcsolódásoknak a hiányát, de ettől függetlenül maga a kapcsolat az nagyon jól van. És itt, hogyha csak szimplán azt szeret, vagy a ikerlánkapcsolódás célját nézem, akkor az egy nagyon pozitív dolog. Ha emberi oldalról közelítem meg, akkor ez nagyon kellemetlen mindennapi élethelyzeteket tud produkálni, és nagyon nehéz elviselni. De azért megnézzük, hogy mit jelent itt a hűség, ki és mi a kitartó, vagy mit jelent itt ez a kitartás. Lehetséges, hogy egyes ikerlángok azzal áltatják magukat, hogy minden rendben van így, és minden jól van így a világ, ahogyan van, majd alakulnak a dolgok. Itt most ezt érzem ebből a látszat, jól vagyok. Szóval amikor csak úgy azt mondjuk, hogy persze jól vagyok, hát hogy ne, és közben pedig belül sír a lelken, tehát hogy így ez a látszat mosoly, ez a látszat minden, ezt mutatja nekem ez a két lap, tehát ez egy így próbálják magukban a lelket tartani, ez jön most így ehhez. Azért van ez a maszk, ez a látszatmaszk. Jó, megkérdezzük még akkor a gyermekkel kapcsolatban mi az, amit megtudhatunk. Hát olyan, mintha nekik teremtenének majd mostanában lehetőséget. Van, akinek már megtörténtek ezek a lehetőségek, van, akinek csak ezután fognak bekövetkezni. Nem ilyen nagy együtt élünk, minden tökéletesen jól működik, lehetőségek lesznek ezek, hanem ilyen összefutunk, találkozunk, beszélhetünk, érezzük a másik energiáját, és tulajdonképpen ez lesz ennek a lényege, ez a váratlan örömnek, ennek a kicsinek, vagy ennek a kicsi eseménynek tulajdonképpen az lesz a lényege, hogy ők feltöltődjenek az egymással való találkozásból, ugyanis az ilyen kapcsolatoknál ez a lényeg, hogy amikor ők beszélnek, találkoznak, akkor valami
hatalmas tudatszint növekedés, energia növekedés jön náluk létre, ami új energiát, új vágyat, új lendületet ad az életükhöz, és ezzel tudnak ők tovább menni, és tovább csinálni a dolgokat. És akkor most megkérdezem még, hogy a veszteségről mit tudhatunk meg. Hát igen. Na hát, hogy a múltban azért sokkal több mindenre vágytak, testben és lélekben egyaránt, és ennek a hiányát azért érzékelik mind a ketten, nem is kicsit tulajdonképpen, hanem jó, nagyon-nagyon. De, mint ahogy mondtam, hogy nagyon reményteli ez a helyzet, tehát olyan, mintha ők azt a célt, ami most ebben a jelenlegi helyzetükben van, azt ők nagyon is pontosan csinálják, és teszik a dolgukat, és jól haladnak, mondjuk így, hogy jól haladnak ezen az úton, jól mennek ezek a dolgok nekik. Szerintem ez biztató. Még akkor is mondtam, hogyha ezt így a fizikai valóságban megélni, az nem ennyire pozitív, mint ahogy most itt látszik, mert azért ott vannak kellemetlenebb megtapasztalások, tehát az, amikor érezzük a másikat, de aztán megint el kell válni, és ki tudja, mennyi időre kell elválni, és az még nehezítő, hogyha valamelyik fél nem tudja a másikról azt, hogy ő mit érez. Tehát amikor így az érzelmi bizonytalanság is felüti a fejüket, vagy a fejét közöttük, akkor még nehezebb így a kapcsolat, de mondom, így ránézésre nagyon jó az ütem, és hogyha valaki ilyen feladatorientált, vagy van benne ilyen jellegű dolog, akkor ő kifejezetten velem tud örülni ennek, hogy ilyen jól áll ez a kapcsolat. Nos, akkor megnézzük azt, hogy ők mit gondolnak egymásról, ez a férfi és ez a nő mit gondol egymásról, úgyhogy kettőt kérnék szépen arra, hogy mit gondol a férfi a nőről, mit gondol a párjáról a férfi, és mit gondol a nő az ikerlánk párjáról. Hát a férfi most az jön, mint hogyha ő nem tartotta volna be az ígéretét, és fél attól, hogy most mi lesz ebből. Nem tudom, nekem ugye, mint mondtam már, nekem így a levél az leginkább az ígéretet jelenti az én olvasataimban, és ez, amit félelemmel tölti el a férfit, és akkor megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg akkor a féltékenységről. És a levélről. Lehetséges például, itt az ígéreteknél, amit mondtam az előbb, lehetséges olyan, hogy megbeszéltek egy találkozást, és akkor mondjuk a férfi mégsem ment el. Lehetséges az is, hogy ő úgy gondolja, hogy nem tartotta meg az ígéretét valamilyen módon, nem biztos, hogy ilyen módon. Itt megint azt mutatják a lapok, hogy a hűség azzal a férfi hadilábon áll, és az is lehetséges, hogy azt is gondolja még, hogy emiatt az ő párja, ez a nő az szomorú, és hogy vajon hogyan fogja ezt lekommunikálni. Tehát, hogy ő itt most abszolút pusztán emberi lényének a fejével gondolkodik, és hogy mit fog ő ezért kapni itt most
azért, mert hogy ő nem tartotta meg az ígéretét bármilyen módon. A nő részéről viszont, hogy hogyan gondol a férfi párjára, hát tulajdonképpen ő azt éli meg, vagy újra játsza magában, hogy milyen jó volt együtt a múltban, milyen jól érezték magukat együtt, milyen jó egyébként is együtt lenni, tehát hogy az ajándék jellegét, ennek a kapcsolatnak az ajándék jellegét ismétli el önmagában újra és újra, amitől szerintem ő energiát nyer a mindennapokhoz. De akkor az ajándékra kérnék szépen. És az örvendezésre is kérek. Hát azok a megerősítő lapok arról szólnak, amit mondtam, tehát, hogy ő új reményt ad, amikor erre tud gondolni a múltra, és valószínűnek tartom, hogy itt a női fél a tudatosabb. Ő bízik abban, hogy az új kezdet az bekövetkezik, csak az isteni időzítésre kell várni, azt meg ugye többnyire a fejlődéstől függ, és nem biztos, hogy attól, hogy mi most jól viselkedünk-e, hanem attól, hogy hogyan fejlődünk tovább, és a másik személy is, hogy fejlődik-e, belátja-e dolgait, tehát ami neki a feladata, meg ami nekünk a feladat. No, és akkor megnézzük, hogy az érzések terén hogy viszonyulnak egymáshoz. Lássuk, hogy akkor a férfi mit érez a ikerláng párja iránt. Mit érez ez az ikerláng férfi a párja iránt, az ikerláng párja iránt, a nő iránt, aki és a nő mit érez a férfi iránt? Jó, tehát a férfi két lehetséges van, hogy ha a nő idősebb, mint a férfi, vagy érettebb, vagy tehát ha őt érettebbnek tekinti mondjuk a férfi, akkor itt azt jelentik ezek a lapok, hogy a férfi úgy tekint a nőre, úgy érez iránta, hogy ilyen szinte már toxikus függőség szinten csüng a nőn, illetve ha nem erről van szó, akkor van az életében valaki más személy, aki az ikerlángja iránti érzéseibe belekavar, és lehetséges, hogy emiatt ő hazugságokba keveredik újra és újra minden irányba. És akkor itt hangsúlyozom, hogy nem csak az ikerláng párja felé, hanem a másik személy felé is, de akkor itt rákérdezek a hamisságra, hogy mit lehet erről tudni. És az özvegyasszonyra is kérek. Ezek a lapok azt erősítik az első verziót, hogy a idősebb az ikerláng női tagja, és hogy iránta vannak ezek elképesztően nagy vágyak, és ez a kötelék, és érzések, amit ő érez, aminek lehet, hogy időnként hangot is ad, de az is lehet, hogy elhallgatja, már azért abból kiindulva, hogy itt van ez a hamisság lapja, hogy nem úgy fejezi ki, vagy nem fejezi ki egyáltalán azt, hogy ő mit érez valójában. A női ikerláng részére ugye kettő jött véletlenül, ott az utazás és az állandóság, ami nekem azt mondja, hogy
a, a női ikelláng neki, ő az isteni úton jár, és ő benne a remény, a hit, az nagyon-nagyon erős átalakuláson megy keresztül ebben a pillanatban, és ez dominál az ő érzéseiben. Most akkor kérnék szépen még az utazásra. És a reményre is. És lehetséges, hogy ő is megéli a hétköznapok szintjén azt az érzést, hogy keveset találkozunk, sőt ez az érzés nagyon is fájdalmasan érinti, időnként sírással és mindenfélével egybe, vagy kísérve, de mégis itt az ő elköteleződése afelé, mint amit az előbb mondtam, a hit felé, az neki erőt ad, és tulajdonképpen szerencsét is hoz az abból, hogy ezt így el tudja viselni, és nem csak erről szólnak a napjai. Úgyhogy itt azt érzem, hogy itt a női fél az tudatosodási folyamaton megy keresztül. Biztos, hogy nagyon sokat dolgozik magán, és nagyon törekszik arra, hogy a mélyebb szinteken értse meg az életének a feladatait, vagy a sorsának a feladatait, az, hogy miért születtek erre az életre, mi a feladat. Ugyanis továbbá is mondom, hogy az ikelláng találkozásnak az én értelmezésem szerint ez a legfőbb célja, hogy olyan energiákat adjanak egymásnak, amivel a nehéz életfeladatot ők meg tudják oldani, és ha ez megvan, akkor utána lehetséges az, hogy ők megéljék a fizikai szinten is a boldog együttlétet, vagy a mindennapi energiacserét, ami közöttük van. Én így látom, így tudom, és azt tapasztalom, hogy ez a legtöbb esetben így működik. És akkor megnézzük azt, hogy hogyan alakul a kapcsolatuk a következő 1-2 hétben. Ennek az ikelláng párnak hogyan alakul a kapcsolata. Lehetséges-e, hogy ez az isteni időzítés hamarosan elkövetkezik? Azért azt is hozzáteszem, hogy például az ikelláng kapcsolatnak a dinamikájába az én tudásom szerint hozzátartozik, hogy időről időre megengedik azt, hogy ők egy hosszabb időre kapcsolódjanak egymáshoz, ahol viszont bizonyíthatják, hogy ők mennyire képesek a másikkal közösen fejlődni, mert akkor lehet hamarabb is. Viszont, hogyha nem tudnak együtt fejlődni, hanem csak a fizikai létezésüket élik meg, akkor újra az elválás szakasz következik. Úgyhogy erre lehet tudatosan készülni, hogy amikor legközelebb megadatik az, hogy ő visszajön, és újra kapcsolódhatnak, újra megélhetnek, akkor azt már nagyon ésszel és lélekkel úgy irányítani, hogy az jó legyen. Szóval lássuk akkor, hogy a következő 1-2 hétben hogyan alakul ennek a párnak, az ikelláng párnak a kapcsolata. Ezt a dinamikára kérnénk szépen. Hogyan alakul a párnak a kapcsolata? Hát így a bosszúsággal az elején az úgy nem biztos, hogy örültem volna neki, de így, hogy utána a veszteség jön, az azt jelenti, hogy azok a
hétköznapi nehézségek, amelyek eddig voltak, vagy ami még akár jelenleg is van, azok sok esetben csökkennek, minimalizálódnak, és előtérbe kerül a kapcsolatnak a jellege, a fontossága, az, hogy ez egy erős és tartós kapcsolat, ami közöttük van. És ennek a megújulási szakaszát mutatják, azt is, hogy a múltra építkezzik ez a megújulás, és pont amiről az előbb beszéltem, tehát azért lehetséges olyan, akik most nézik ezt a videót, hogy közöttük néhányuknak elérkezik az a szakasz, amikor ők újra kapcsolódhatnak, és akkor itt tényleg arra hívom fel a figyelmet, hogy ne csak ha újra kapcsolódás van, akkor ne csak arra figyeljetek, hogy a hétköznapokat minél inkább kiélvezzétek, hanem hogy mindazt, amit ti tanultatok, azt beszéljétek meg a másikkal, és mondjátok el, hogy hogyan maradhattok együtt. És ha ő nem vevő például, mert még nem nyitott erre a lélek munkára, akkor valószínűleg az az újrakapcsolódásnak a feladata, vagy célja pontosabban, és benne nektek a feladatotok, hogy erre nyitottá váljon a másik személy. És akkor, ha ez így megtörténik, akkor akár hosszabb együttműködésre is lehetőséget kaptok. Itt abszolút ezt érzékelem, de akkor megkérdezem, hogy tehát itt a bosszúság és a veszteség az azt jelenti, hogy tudtok beszélgetni majd. Én határozottan azt érzem, hogy itt nagyon fontos lesz a kommunikáció, méghozzá az olyan fajta kommunikáció, ami nem vitára épül, ahol a kölcsönös szeretet lesz a domináns mindkét részről, és ez lesz az, amelyik majd segít abban, hogy el tudjátok neki mondani, hogy itt másról is szó van, mint az élet dolgairól, mint a mindennapi, hétköznapi élet dolgairól. És az házasságra kérek szépen plusz információt, hogy itt ez mi, vagy mire vonatkozik, mit akar közölni. Igen, tehát az, amit mondtam, hogy lehetőség lesz itt a normális, húzamosabb kapcsolódásra, és a gyermekre is kérek. És itt megint arra hívja fel a figyelmet, hogy a kommunikáció és az együttélés az ne rontsa el az elköteleződést egymás iránt. Tehát, hogy itt a nagyon óvatos közeledés az, ami javasolt ebben a helyzetben majd. Hát közben elaludt a gyertya, vagy a mécses. Ennek is biztos van valami szerepe, tehát, hogy lehet, hogy nagyon gyönge lesz vagy kevés, vagy vékony lesz a határvonal, ahol majd egyensúlyozni kell, és nagyon, nagyon óvatosan kell itt ezt megélni, ezt a kapcsolódást, mert könnyen kialudhat, de a másik az pedig nagyon kitartó, a másik mécses, pedig erről gondoltam, hogy el fog aludni, mert olyan nagyon nehezen ég, de ő mégis kitartó, tehát hogy én nekem ez most azt jelenti, hogy itt lehetőség lesz mind a kettőnek arra, hogy és elaludt az is. Szóval, hogy lehetőség lesz azért arra, hogy ezt így kilavírozzátok. Én remélem, hogy sikerül. Függetlenül attól, hogy elaludt mind a két mécses, de azért ti ezt, mivel benne van a pakliban az is, a pozitív végkifejlet, ezért csak rajtatok múlik, hogy ezt megvalósítsátok. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm, hogyha megírjátok, hogy mit gondoltak. Köszönöm a lájkot, a feliratkozást, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!